Sziasztok! Ma jókai bablevest fogok nektek készíteni. A vita tárgya, hogy a jókai bableves tejfölös, vagy éppen nem tejfölös. Van, aki így csinálja, van, aki úgy csinálja. A lényeg az egészben az, hogy nem sok minden változik akkor, hogyha tejfölösen csinálod, mert a végén kell beletenni a tejfölt, nyilvánvaló hőkiegyenlítéssel, és beletetted és felforralod. Semmi különbség a főzésben addig nincsen. A kép az egy illusztráció volt, amit az előbb láttatok egy füstölt csülökről, ugyanis eltűnt a videó, de azért el tudom nektek mondani, fel is írtam a receptet, hogy gyakorlatilag veszel egy füstölt csülköt csonttal vagy csont nélkül. A csont nélkül veszed, könnyebb dolgod van, mert már előre fel lehet kockázni. Én felkockáztam a 3 részét, és a másikat egybehagytam, és úgy főztem meg, tettem a vízbe, felengedtem jól vízzel, tettem bele babérlevelet, fokhagymát, köményt, majoránát és hagymát, és egy egész hagymát, és ezt szépen megfőztem. Én ezt már előtte vannak megfőztem, nyugodtan megtehetitek ti is. Ami szépen egybe van, az szépen föl lehet vékonyan szelni, tormával, nagyon-nagyon finom, főleg, ha egy jó hentestől vásároltok, mi egy jó hentestől vásárolunk, nagyon finom volt ez a füstölt csülök, vagyis hát igen, ez füstölt csülök volt csont nélkül, de vehetsz tarját, vehetsz combot, karajt, ami neked jobban tetszik, ha száraz, akkor sokat szereted végül is. Mindegy, az íz a fontos igazából, és hát azért, hogy hús legyen benne. A babot is beáztathatod előtte valamnap, tanácsolom, hogy áztad be, előtte valamnap sokkal rövidebb lesz a főzési idő, így is ez eltart jó egy pár órán keresztül. Ebből nem főzünk keveset, ebből sokat főzünk, kerül lehet a fagyasztóba is, vagy esetleg másnap is még egyszer a tálra, vagy az asztalra, és különbözőképpen tálalhatjuk. Leves, mellé palacsintát utána enni, vagy egy berét, ami szintén fent van a neten, nagyon illik hozzá, vagy egy hamubensült pogácsa, az még nincs fent, de nem sokára az is felkerül, vagy akár egy töpörtyűs pogácsát sütsz mellé, vagy egy sima sajtos pogácsát. Sokféleképpen lehet ezt fogyasztani, ugye ez egy nagyon tartalmas étel lesz, nem lesz híg, nem lesz túl sűrűsen, nem lesz főveléből, de nagyon tartalmas lesz, hiszen a főzött csülöknek a levét is beleöntjük, én benn hagytam a levében a húsit, úgy tettem aztán bele, majd látni fogjátok, és nagyon sok a sárgarépa, babis szál, ez egy ilyen jó komplex, csipetke van hozzá, ebéd lesz. A babot én most csak 2-3 órával előtte áztattam be, úgyhogy ilyen 3-4 órás folyamat volt ez, mire készen lett a jókai bableves, de se baj, én szeretek főzni, hisz azért mutogatom nektek is a videóimat. Hagymát vágunk fel, felaprítunk, előkészülünk az ételekkel, az ételekhez való belevalókkal, a fokhagymát egy kicsit megnyomjuk, hogy könnyebben lejön a héj, a pillanatok alatt akár kézzel is ki tudjuk bontogatni. Egy-kettőt egészbe hagyunk, és a többit felvágjuk, felaprítjuk, és azt is félretettük. Zöldet aprítottam, azt is félretettem. Ehhez a fél kiló babhoz én legalább 4-5 fej nagy sárgarépát használtam, fehérrépát, zellert, karalábét, és hagymát, fokhagymát, lesz vele egy paradicsom és egy paprika is téve a levesbe, már így elmondva is tele van a lábas, ugye, úgyhogy jó nagy lábas kell használni, az ilyen nagy főzésekkel, ugye káposztát főzünk, vagy ilyen babokat, babót, azok mindig töltött paprikát, mindig nagy lábasba készülnek, meg ebből picikét nem is érdemes készíteni, hisz annyira finomok ezek az ételek, hogy legalább 2-szer eszünk belőle, vagy egy nap, vagy még egy másik nap. A babot megfőztem, az úgy tesszük fel a babot, mindjárt láthatjátok, én nem öntöm rá a bab áztató vizét, én kiszedem a vízből, és újabb vízzel öntöm fel, kerül bele só, hát nézzétek meg, a 4. sem lesz a babbal a ledényem, és majdnem 3/4, de legalább biztos 3/4 öntök hozzá vizet, és teszek bele egy egész hagymát, amit egy kicsit bevagdosok, fokhagyma kerül, kicsit nagyobb darabokba bele, azért mondtam, hogy nem kell minden fokhagymát összevágni, és babérlevél, majorána, só, kömény, ilyenekkel főzzük a babot, szerintem ezek az alapfűszerei a bablevesnek, a babnak a főzéséhez, a bablevesed is egyébként. Látjátok, már a 2 fajta füstölt kolbászt felvágtam, ezekből egy ilyen 5-5 centis darab is bőven elég, és
szépen leteszem itt a fűszereket a vabba, láthatjátok, főzzük, jó sokáig, lehet a vizet utána pótolni, mikor úgy elfőri, ha valaki forralja, ha valaki kuktában főz, az biztos tudja, hogyan kell használni a kuktáját, és ez a babérlevél azért törtem, és azért mutogattam nektek, mert ez az én nevelt zöldséges fűszerem odakint. Látjátok, így elfőlte a levét a bab, pedig többször felöntöttem, és most így szépen belekerül, csak így kézzel összenyom a paradicsomot, paprika kerül majd bele, és látjátok, felállítottam a vizet, és még így is kevés a víz hozzá, még fogunk hozzáönteni vizet, és nyilvánvaló, hogy fogunk használni, most már így kézzel szét tudom nyomni a babot, azt mutattam nektek, de még nincsen megfőve, tehát még a sárgalép, amíg föl, addig ezt nyugodtan főhet, mindig felengedjük vízzel, nem kell a sót pótolni, általában csak annyi vízzel nem kell felengedni, meg kell kóstolgatni az ételt közben, ez egy hosszú folyamat. Vettem elő egy újabb lábast, amiben majd az egész el fog készülni, a hagymát tettem, zsírt tettem alá, vagy nem, bocsánat, zsírba beletettem kicsit a füstölt kolbászokat, arra rátettem a hagymát, szépen kicsit párolom, szépen lassan. Ezek is máshogy készülnek, tehát különböző receptemben különbözőképpen lehet látni. Én így találom logikusnak. Én azt gondolom, hogy ha megpirítjuk a füstölt kolbászt, és rátesszük a lisztet, és utána tesszük rá a hagymát, akkor azért az nem fonnyad össze annyira, mint ha így csinálnák. Én így láttam logikusnak, persze meg lehet magyarázni, hogy ha nem így van, de egyébként olyan túl nagy jelentősége nincs ízvilágilag, hogy hogyan csinálod, így csinálod, vagy úgy csinálod. Nekem így egy kicsit a megszokás hatalma, én így szoktam. Levettük a tűzről, egy kanál lisztet kapott, semmi többet, kicsit visszatesszük, hogy pörkölődjön egy kicsit a liszt, és gyakorlatilag, hogy a rántásunk olyan legyen, amilyennek kell, és akkor utána megint visszavesszük a tűzről, belkerül a fokhagyma, piros paprika, és már fel is öntjük vízzel, ugye nehogy megkeseredjen a piros paprikánk, meg a fokhagyma sem, és a fokhagymában egy picit hagytam még, mert a legvégén én mindig szoktam egy kicsit az ételekbe, ami fokhagymát tenni, mert akkor még jobban kijön az íze, de ahogy gondoljátok. Felöntöttem vízzel, és már kerül bele a csülök, itt merem bele a csülköt, és a leve is mindennel belemegy, tehát az a jó kis csülök íz, minden belekerül, a füstölt lesz. Tojás, liszt, só, amíg össze nem áll, ugye annyi lisztet, amennyit felvesz a tojás, annyival készítjük, elcsipkedjük, picit beleforgatjuk lisztbe, hogy ne ragadjon össze, és mikor a vége fele vagyunk az ételnek, akkor tesszük bele. Ha előtte volna felkészítjük, vagy egy szárazabb csipetkét rakunk bele, akkor sajnos jóval előbb, mikor talán beletesszük a sárgarépát ebbe a levesbe, akkor bele kell tenni a csipetkét, hisz nem föl meg, mert száraz és kemény és nagy darab tésztákról beszélünk, azért aránylag nagy darab tésztákról. Rámerem szépen itt most már a levest, amit összefőztem, ami úgy egyébként is ehető lett volna már, belekerül a petrezselyem, fel van forralva, belekerül mindjárt, láthatjátok a csipetkét, és gyakorlatilag készen is vagyunk az étellel, ami nem ilyen gyors, mint hogy én ezt nektek elmondtam, bár ez sem egy rövid videó, de szerintem ennél rövidebben nem nagyon lehet elmondani, hogy meg is értsük, hogy vannak, aki nem annyira még járt esetleg a dolgokba, vagy ezeket hogyan kell főzni. Megkóstoljuk utoljára, még beleszórjuk gyorsan a kis, teszünk még hozzá vizet, ha elbírja, hogy még szaftosabb legyen, hiszen a leve a legfinomabb, belekerült már a csipetke, és gyakorlatilag, mikor a csipetke megfő, akkor így néz ki a tányér levesünk. Hát jó étvágyat kívánok hozzá nektek, a vlogomat kövessétek, legyetek szívesek, üssetek rá, aki még nincs feliratkozva a kis feliratkozó kockára, és jelentkezzetek be a Facebook oldalamra is, sőt a csoportba is bejelentkezhettek, több aktivitás lesz, és akkor lehet különböző dolgokat csinálni. Lesznek nem sokára kötények, tanácsokat fogok tőletek kérni, hogy melyik kötényt használjuk, legyetek szívesek majd válaszolni, vagy voksolni. Hát azt hiszem, hogy most mára ennyi, és jelentkezem nem sokára. Sziasztok!